szörfözés szerelmesei télen sem kell lemondjanak kedvenc sportjukról, ugyanis ha megfelelő vastagságú jég alakul ki egy-egy tó felületén, akkor elő lehet venni a deszkát és a vitorlát, és már is indulhat a száguldás. Persze vannak különbségek is a téli és a nyári szörf között. Egy kis alap nem árt, hogyha van, mondjuk, hogyha azt már tudjuk, hogy honnan fúj a szél, akkor szerintem akkor már el lehet vele indulni, hál' Istennek itt a jégen. Igen, ezt a sportot egyszerűbb megtanulni, mint vízen, ugye vízen szörfözésnek hívjuk. Ez a jégszörfözés, ez majdnem úgy teljesen ugyanaz. Annyi, hogy jégen nem mozog a talaj, nem kell annyit egyensúlyozni, egy kicsit mondjuk, hogy stabilabb, könnyen megtanulni ezt a sportot. Egy jégvitorláztam előtte, de ez a szörf, ez jobb érzés. Nekem legalábbis. Mivel más, mint a vitorlázás? Nem tudom, az érzése én jobban szeretem ezt a típusú érzést. Az is nagyon jó, ez is egy nagyon jó típusú érzés, a vitorlázás, de ez a jégszörf, ez valahogy engem megfogott, nagyon szuper érzés. Egy pengéje van, ezt lehet látni, elől a másik oldalán tulajdonképpen nincsen semmi. Hasonlít egy snowboard deszkához, ugyanúgy lehet vele fordulni, meg halzolni. Kármilyen kialakítása van tulajdonképpen ennek a deszkának, hogyha döntöd, akkor úgy kanyarodik. Ha éppen magad fele döntöd, akkor balra kanyarodik jelen esetben, hogyha arra mennék, hogyha döntöd odafele, akkor arra megy. Ez azért mozog, hogy a jégnek az egyenletlenségeit igazándiból így átvegye. Hogy amikor átmész egy ilyen rianáson, akkor ne pattogjon annyira el a deszka, és akkor stabilabban megy a jégen. Jó baráti kör, vagy jó környezet, hogy ha vannak a környéken olyanok, akik ezt csinálják, azok itt nyitottak erre, és elmondják, hogy kell. Szerintem ez megoldható, tehát átléphető. Az a szintig simán át lehet lépni, ahol már az ember élvezi. Ilyenkor télen azért rengeteg ember érkezik ide a Balatonra, és amikor meglátják, akkor itt tulajdonképpen mindenki érdeklődik, és mindenki ki szeretne egy picit próbálni. Vannak tehetségesebb emberek, és vannak kevésbé tehetségesek, de általában egy pár métert mindenki tud vele menni. Kezdetben, amikor ráállnak a tanulók, akkor nem szoktuk beleállítani őket a papucsokba, ezek a papucsok, hanem először csak ide, meg ide kell állnia, azért, mert akkor rögtön le tud lépni a jégre, hogyha ebbe esetleg beakad a lába, és leesik a deszkáról, akkor meg tudja ütni magát a jégen, és az elsőre az nem olyan jó dolog. Bukós isakot szoktunk hordani. Igazán, hogyha rétegesen fel vagy öltöző, akkor már nem ütöd meg magad. Ha egy mentő mellé még fölveszel, akkor tényleg nem lehet semmi bajod, főleg ezen a jégen. De most viszonylag sima a jég, ki tudod csúszni, az esésedet nem az van, hogy beverred a fejed, hanem szépen elcsúszol. A nagy hidegeknek köszönhetően most biztonságos a Balaton jege, helyenként eléri a 40 cm-t, de nem árt informálódni a jégre lépés előtt a megfelelő jégvastagságról. És már csak azért is érdemes kipróbálni a jégszörföt, mert mint megtudtuk, nyáron majd könnyebben boldogulhatunk a hullámokkal. És ez a baráti kör ezt csinálja, kötelező kipróbálni. Ez egy jó móka.